Igen, sikíts, ez az. Mondjad anyának, mondjad. Üdvözlök mindenkit, én Axel vagyok, és itt vagyunk a hetedik nap estéje közeledik ránk. Egész sokan vagyunk, most itt összejöttünk a szerveren. Először üdvözlök majd mindenkit, még itt Lozson is megjelent, csókolom Lozson! Szevasz Attila, FNAF csapat, Kostyán Laci, Letti, de régen láttalak már itt a cseten, Csetneki Máté, Andis Kománk itt lesz játékban, Yakuza is, ugye az YKZ Gaming, ez ugye Márk barátunk, aki ugye csinál most egy csatornát Yakuza néven, hát még nem indult el a csatornája, de majd beindul, és akkor majd szólunk, hogy rákukkancsunk, mindannyian. Szevasz Mátyás, Guti András, Pali Ákos, Bóvit is üdvözlöm, Valós Sanyi, Kata, Imi, na, sziasztok, na, örülök. Végig pörgettem már kicsit a csetet, hogy hányan vagyunk itt, és akkor hát be is kapcsolom a többieket hangba. Ugye Andrisnál is mondanom se kell, hogy megy a live, tehát Andrisnál is lehet nézni az ő szemszögéből. Hát biztos érdekes lesz, mert horda van, úgyhogy, vagy hát jön a horda. Na, be is kapcsolom akkor a többieket. Sziasztok! Szia, Leti! Sziasztok! Sziasztok! Üdvözlöm én is Andris nézőit. És akkor itt van velünk a Pinky sziasztok nevű sztár vendégünk. Jaj, köszönöm! Vörös szőnyeget, ha? Nagyon jó. Nem sokára virágot megyek én is. Fejben fogyasztom most sokkal öltözőt. Jövök én is mindjárt. Igen, nem tudom, hogy ki a csillagos ember. Én vagyok, de hogy én vagyok már megint, akkor nem az, nem én jöttem bele először, akkor az... Te küldted ki az invite-okat először azért. Az is lehet, hogy azért, mert én küldtem. Jó, hát akkor én vagyok. Jól van, nekem jó. Megint te leszel. Na, és akkor pont itt mondtam a nézőimnek, hogy szia Lela, hogy Lela mondja, hogy szia Pinky, csak azért, hogy nem nézed a csetet. Na, pont mondtam, hogy Márk barátunk, aki ugye itt van már, meg kilő rám, itt van a rózsaszín ilyen. Szóval, hogy Yakuza barátunk fog majd egy csatornát csinálni. Erről mesélsz valamit, Márk, hogy milyen tartalmakat szeretnél majd, vagy valamit így dióhéjban, vagy mikor indul a csatorna? Hát először is még csak tervezés alatt van az egész, kipróbálgatom az eszközöket, meg ugye azért kell egy kis frissítés a vasnak, hogy el is bírja, amit én szeretnék. De játékokkal fog foglalkozni a csatorna, úgy, mint a te csatornád is, szóval úgy nagyjából csak nem egy játékkal fogok játszani, hanem nagyon sok játékkal fogok játszani. Nem értem a célzást, na, mindegy. Nem értem, pedig már mi is többször megjegyeztük, nem? Semmi gond, az a lényeg, hogy a nézőid azért értik a célzást. Kostya Laci küldött neked 600 millió halacskát. Jó, aj, köszönöm szépen. Szia magad. Háj. Azt mi lenne, hogyha én ezt ide bedobnám, az jó lenne? Az benne maradt még ez a kis bak, hogy benne bizony. Jól van, ezt nem vették még észre. Hát te is kihasználod a bugokat? Na, vagy ilyen Michael, azt ad neki. Hát nem azért, csak tényleg benne maradt. Na, ennek viszont ezt ebből veszünk, nem kell ennyi ejmi a kő, meg nem kell ennyi fase, ezt is dobjuk ki. Szia, Danu! Szia, Danu! Hozzá már be se szokott köszönni, nagyon mérges vagyok emiatt. Már nem szerették. Ja, biztos. Kiestél a kosárból. Nézzük, enni-inni valók. Abból hiánytalanul nem számolja semmiből. 3 ponton van, ezt még viszont ezt még elsózzuk. 3 ponton van. Nekem szia, Hagan, Májki berosdásodott? Arra célzol, hogy mostanában. Gyere már! Azért nincsen. Aha. Szóval készülődünk itt a hordára, és most azon gondolkoztunk, hogy... Így van, Dana, köszi szépen!
csináljunk-e ide egy ilyen kis magorral, ugye pont ő dolgozik alattam, hogy ne értsétek félre, és szóval azt beszéltük, hogy lehet, hogy ki kéne próbáljuk, mert nem tudjuk, hogy milyen horda jön, ugye hát a zombik azok sokkal erősebbek lettek, hát mi is ugye vettünk fel a szinten, ugye több szinttel erősebbre tettük őket, de másrészt viszont ugye ez a tegnapi frissítéssel meg mi lettünk legyengítve, mert ugye a sztaminánk alapján is, meg ugye ezzel is régebben egyet ütöttünk, a zombi elszállt, mint a győzelmi zászló, de tényleg öröm volt nézni, már vicces volt, de most nem, tehát most két ütés kell neki, hogy elpusztuljon, és na, hát szóval a lényeg, hogy itt azt terveztük, vagy gondoltuk, hogy lehet, hogy teszünk ide ki egy kis valamilyen csapdát, most lehet, hogy ez, most azt beszéltük, hogy talán melyik a legköltséghatékonyabb, hogy ilyen kis drót, akadályt teszünk, mert az mondjuk valamennyire ott megfogja őket, de ugye nem öli meg, csak ott lelassítja, és akkor onnan le tudjuk őket lőni, tehát valami ilyesmire gondoltunk. Úgyhogy én is megyek le, segítek. Gyere, azt nem tudom, hogy én tudok-e csinálni. Mit szeretném volna mondani, Pinky? Hogy azokat szét lehet ütni, mert a zombik nagyon gyorsan szétütik, meg beleakadnak, tehát lelassítja őket, de nem maradnak ott örökké. Tudom, de ott le tudjuk őket akkor lőni, mert mégiscsak ennyi lenne a lényege a dolognak. Uh-huh. Elkezdem itt a szélén. Vagy ilyebben. Csinálok egy ilyen, ugye azt is beszéltük, hogy mindjárt jövök segíteni, csak egy ilyen fém bunkós botot csinálok már én is magamnak, mert azt beszéltük, hogy az sokkal erősebb, mint a síma fa, és hát nem tudom, ilyen közel harc van, akkor lehet, hogy az nem árt, és akkor csinálok már egy ilyet. Akkor elég magor. Szóval, hogy van ez a letöltés, már tényleg egy hangyányi hiányzik, szia, és nem Alex. Bírja befejezni. Szia. Ha már rám fogadott, hogy túlélem. Ja, te vagy... Ja, jó van, most leesett már nekem, hogy az Alex Nikon, az a nyikungfu, gondolom én. Jöhetsz, persze, gyere. Csak horda van, úgyhogy gyorsan kell, hogy gyere, és gyorsan kell fussál, hogy ide érjél. Na, akkor be se fogok tudni menni. Mármint úgy, hogy nem lesz időm, mert ez vacakol itt a gép. Hát, te itt fogsz éledni a bázison, nem? Mert te már itt vagy. Nem, mert én a házban vagyok. Már melyik? Ja, hogy abban a házban? Hát onnan át tudsz szaladni, szerintem. Okay. Na, vagy majd látod, de hát. Köszi, Abraham. Ti a Katta és Flóra. Én kérek szépen palacsintát, Imi. Igen. Mindegy, palacsinta, pizza, gofri, kúros. Tehát nem vagyok, ezért, tehát nyugodtan, igen. Én válogatós vagyok, én somlóit kérek. Aranygaluska esetleg? Igen. Csodálatos. Ebben majd beleugrottam. Ajándéklónak ne nézd fától az erdőt, vagy ez nem így van. Lássuk, ebben majdnem beleugrottam, mert nem figyeltem, hogy ez már itt vannak alattunk. Azt azért nem, azt hanyag volt azt a művészetet. Az akkumulátort hova lehet rakni? A járművekhez azt hiszem. Már nincsen olyan tábla, át lehet nevezni. Arra gondoltam, hogy oda is tehetsz még alá. Itt a feljárót, azt meg lehet változtatni egy kicsit a feljárót, és akkor tudsz oda tenni. Be van zárva valamelyik? Igen. Melyik van bezárva? Nem tudom, itt az én vagyok, megpróbáltam. Magor, ide még tehetsz? Magor, ide még tehetnél? Lejöttem anyagért, most csinálom. Jó, oké. Persze, a nutellás jöhet. Mindenféle mennyiségben jöhet a nutella. Jön el a... Ugye úgyis az lesz az első, hogy ezeket szétverik, de mondjuk nem ez a lényeg, csak hogy ragadjon a bélyeg. Hát, jó. Hát van annak is azért előnye, hogy ugye nem lesz tele az inventorink minden hordakor, mert úgyhogy nyugodtan a fél hátizsákom tele lehet mindennel, mert úgyse
Nem lesz vele gond. Jól van, azt nem tudom, hogy... Jó, csak ez Nikunak mondom. Jó, hát én nagyon remélem, hogy jó lesz minden. Ezt azt hiszem, hogy én kicserélem, hogy tudjak javítani majd, hogyha arról lesz szó. Ugye van nálam javítóanyag. Az érdekes, látjátok, hogy... És el is tűnt onnan. Ugye a jobb felső sarokban nálam még mindig ott van, hogy van egy küldetésem, de az a küldetésem az 0 méterre van, tehát valami bezavarodott. Teljes fura dolog. Ezt nem is tudom, hogy ezt meg lehet innen szüntetni. Ja, hogy igen, ezt szerintem meg is szüntetem. Ez teljes bezavarodás. De megszüntetni se tudom, az nagyon jó. Már mit csinált? Hát van itt egy küldetésem, de azzal semmit nem tud csinálni. Analfabéta szerintem. Nem tudok vele csinálni semmit. Szóval azt beszéltük itt, hogy ugye nem tudjuk, hogy a tegnapi frissítés az mibe kavart bele. Az nagyon jó a piadóna féle hagymásbab, de én például piadóna és pizzát ettem, azon is ilyen hagymásbab volt, és az is nagyon állat volt, ettem már ilyet. Szóval azért azon gondolkozom, vagy gondolkoztunk itt az elején, hogy mi is legyen, mert nem tudjuk, hogy mennyit fog itt vacakolni nekünk tényleg ezzel a tegnapi frissítéssel az egész dolog. Úgyhogy és hát az lesz a kérdés, hogy tényleg reszeteljük-e a szerót, vagy ne reszeteljük, mert ez most egy érdekes kérdés lesz. Dávidnak köszönöm a feliratkozást. Érezd jól magad a csatornán, hát most itt megjött Miklós úr. Ákszal, itt van Sikítós néni. Felül, nyomjam a gombot. Hát itt vagyok. De hol nyomjam? Hát itt vannak ezek. Ezek cancel, itt van quest. Ezzel kéne, hogy innen kinyomjam, szerintem. És nem tudok vele nagyon mit csinálni. Eltaláltam. De ne engem! Nem tudom. Na, szóval pont ezt beszéljük, hogy nem tudjuk, hogy ez... nem tudjuk, hogy igazából mi fog történni. Az is lehet, hogy hát figyelgetjük. Ma ugye mindenféleképpen itt maradunk, letoljuk a hordát, stb. De utána figyelgetjük, hogy mi lesz. Hogyha úgy látjuk, hogy zavar van a rendszerben, akkor kénytelenek leszünk reszetelni és megint újat kezdeni a tegnapi frissítés miatt, de ez nem biztos még, figyeljük, hogy mi lesz. De olyan gyönyörű ez a rózsaszín, én nem akarom elveszíteni. Ezt a pinkinek meg kell, hogy kapja. Jó? Mennék be, de icipici hiányzik, és már 20 perce nem csinál semmit. Nem tölti be azt az icipicit. Ja, hogy ezt mondod? Csúnya játék, fúj. Ja, ez nem a játék, ez még a Steam. Ja, a Steam az gonosz nagyon. Jó, de hát... Mire várok? Akkor ezek nem tudom, hogy mire vonatkoznak. Jó van, azt leszedtük onnan. Oké. Okay. Oh. Nekinek van elég nyilvesszője? Persze, nem van 600 menni. Kör. Oh. 100 darab. Hát csináljátok meg. 3-80-4-20. Jó, akkor én a kis 200-ammal eléggé átlag alatti vagyok. Van még kalam. Akkor jövök aztán. Viszont az, hogyha esetleg valakinél van fegyverjavító, azt megköszönném, mert az hamarosan elhalálozna.
valamelyik ládában volt még. Itt bírják. Itt mindenki bír mindent. És Andrisnak rózsaszín bökője van. De van itt a fegyveresben például egy scrap armor, ilyen testpáncél, az nem kell esetleg valakinek, nem akar? És ez hogy néz ki? Hát nekem nincs olyanom. Hát gondolom. Csinálunk mindenkinek mindent, hogyha nem tudom kinek kell, de hát még most mindenki tud magának csinálni páncélt, még van idő. Egy, mert nem lehet visszafelé menni. Hát de lefele lemehetsz, elférünk egymás mellett, le tudsz menni. Nem. De el szoktunk férni. Gyorsan kell futni, nyomják közbe sifre. Nem, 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 már nem nagyon lehet sietni. Még az se. Ja, már nem. Hát a létrán futni. Már nem, nem nagyon, már nem gyorsít. Régen olyan jó gyorsan lehetett menni, de már nem. Merre lenne akkor fegyverjavító? Tegnap még volt valami 6-8 darab valahol. Vagy a Mindencraft, vagy a fegyveres. Megvan. Mindencraft. De szép, de jó volt. Ó, de jó. Most már két sor van. Nagyon szuper, sikerült. Aki másnak vermetás. Én voltam az első, aki beleestem. De ez alá nem teszel, hogy... Mert pont azt akartam itt megnézni. Tehát itt, mert ez lesz az első, ugye szétverik ezt a kis feljárót, tehát ez alá kéne tenni. Ja, csak azt akartam utána megbeszélni, hogy ki mennyit akar ugrálni, mászkálni. Ja, hát jó, de az alá nyugodtan tehetsz. Ha valaki mellé ugrik, akkor bajba lesz. Hát én most az előbb mellé ugrottam, és jó, hát sebzett rajtam, azt kész. Rakjam alá? Nyugodtan, hát ez tök mindegy. Én meghalok, nyugodtan tegyél alá. Hát de ott fognak, hát az útkeresés miatt szerintem az az első, hogy ott fognak bejönni. Nem akarja letölteni ezt az icipicit. Rózsaszín csörgőn fogom, menőnek érzem magam. Szia, Huntály! Bóvi küldött neked 600 csillió halacskát. Nézd, Axel! Aki másnak vermetás, az a sírás. Ó, így van. Kíváncsi, hogy a rózsaszín csörgő fogóra? Jó, hogy csak Imre Imi írja, hogy csak Andisnak szabad elolvasni a kincses térképet, gondolom, mert az ugyan jó vicces. Igen, az. Tegnap is. Elfogyott. Nem látom a csörgőfogót. Nem vagy középen. Igen, ez az, Magenta vagy Magenta, az teljesen gyönyörű. A fiúk, hogy tetszik nektek ez a pink? Uh-huh. Ők más tollával ékeskednek, mert amúgy tulajdonképpen az abszolút nem illik hozzájuk. Nem baj, de van benne poén. Majd ami rózsaszín, az mind az enyém lesz, jó? Hát jó. Ez egyértelmű. Nem is értem, hogy egyáltalán hogy mernek hozzányúlni, hogy nem süti a kezüket, nem égeti a kezüket, vagy olyan. Megkérdezzem. Igen. Hozzád a címezve a kérdés. Szia, Ádám. Biztos. Csak hogy nevezzük nevén a gyereket. Köszi a lúcokat, Róka, Hagan. Hagannak. Híres utolsó mondatok sorozat. Ne aggódj, drágám, olvastam, hogy az UFO-k mindig barátságosak. Vagy nem barátságosak. De ezt még meg kéne csak tudni. Jön a horda, Ádám. Most nem menjél sehova. Maradjál itt. Jó játékot nektek, sok sikert. Én az életben nem fogok fejlődni. Nem akar beengedni. Tényleg. Épp, hogy egy icipici hiányzik, és nem történt. Én nagyon sokat fáltam. Sírni fogok. Úgyhogy te szerintem te is várjál rá. Amikor
amikor Axel mondta, hogy ő felmegy akkor a szerverre, meg minden, én is elindítottam, hogy akkor csatlakozom fölfele, és mikor majdnem legutoljára tudtam csak feljönni. Jó, de hát legelőször mindig ilyen lassan jön fel az ember, utána már, ha már egyszer voltál fent, akkor azért gyorsabban. Jó, hát itt mászkálunk, mint a mérgezett egerek, de nem tudom, valaki akar itt fennmaradni? Emily szokott ilyen bátor lenni, hogy itt fennmarad, de mondjuk most azért nem tudom, hogy mennyire jó ötlet. Emily, te itt fennmaradsz a tetején? Még nem tudom. Pókvadászat? Én bevállalom. De csak hát az előző, tehát frissítés előtt azért nyugodtabban fent lehetett maradni, mert jött a pók, még ha világított is, akkor is 2-3 így lövésből le lehetett lőni, de hát szerintem most nem így lesz. Jó, ahogy gondoljátok. Ák, szeretek kilógsz a sorból, azt ugye tudod? Én tudom. Hát mi baj lehet? Max. Köszi, Ádám. Pinkinek is köszönjük a lájkot. Meg hát ugye Andrisnál is megy az Andris csatornáján, tehát oda is nézzetek be, köszönjetek be, hogyha még most van egy kis idő, még horda előtt nyugodtan, és akkor oda is nyomjatok neki is egy lájkot, nagyon örülne neki. Na hát viszont, és hát aki meg teheti, nézze mind a kettőt, tehát nézze az ő szemszögéből is, megnézzük, hogy Andris hogy hal meg, majd meséljétek el. Neked jelene már meghalni a Bence. Igen, de én mindent megteszek érte, hogy ne halljam. Mindjárt szólunk ki mindenkit, valakin össze egy rakétavetőt. És még Andrisnak van annyi ideje, hogy nekem küld egy lúcot, na? Kemény. És még live-ul is közben, csak én vagyok ilyen béna, hogy nem csinálom. Hello! Jó, hát ezt éjszakára itt begombolkozunk. Csak nyugodtan. De az a helyzet, hogy... Valaki ugrál. Az a helyzet, hogy nekem mégiscsak valahol itt kell, hogy maradjak, akárhogy is van, mert ugye én fogom majd javítani a dolgokat, hogyha gond van. Sőt, igazából nekem az se lenne baj, hogyha még most legyártanék olyat, hogy wood bars, mondjuk csinálnék nem, mindegy, valamennyi wood bars, mert akkor... Ha menjél olyan jó, mint Mikey-nak, csak nyugodtan, Pinky. Sőt, ezt le is cserélem, és akkor, hogy tudjak letenni ilyet, ja. Ha esetleg valahol szétütnék, akkor, hogy be tudjam foltozni. Igen, meg vas és szögbelőgő is legyen. Az van, igen, itt van minden, úgyhogy szia, Norvég! Hát igen, a farkas az, hogyha ide beugrik, vagy a kutya, az biztos jól fog esni. Meg kéne hívni neked, Axel, meg kéne hívnod Márkot. Én már meghívtam, csak nem, hát én már nyomtam itt rá többször. Most is azt mondja, party, invite, send to Fox. Várjál, Pinky, most válaszolok meg az egyesével. Hol lakom? Tőled egy pár száz kilométerre. Na. Akkor még nincs. És igen, vízzel főz. Vagy olajjal, attól függ. Bementem hozzá trollkodni a cseten. A francba nem kék lettem közben? Nem már. Ne! Így már viselkedni kell. De hogy is neked szabad. De az első kérdésben a leírás a lényeg, mikor kérdezik. A harmadikban is a helyes írás a lényeg, nem az... Tudom. Tudod, ezektől szoktam falnak menni. Uh-huh. Izmosítót én tudok venni, izmosítót, azt akkor veszek is. Milyen 24, instant 48? Nem? Szilveszterk úgy is ráérek, Attila, szóval lehet róla. Ez nem akarja letölteni, akkor se. Na jó. Gonoszkodnak, Pinky, gonoszkodnak? Nem. Mi ez? A Steam gonoszkodik, hogy azt az icipicit nem akarja még mindig megadni. Megőrülök.
tudod, az a hiányzik a szöveges résznek az aljáról, hogy finish, vége. Igen. Hogy ez már ki. A trader felmondta a szolgálatot. Hát igen. Hát, ha az Én bezár, akkor, akkor a bazár bezár. Akkor mindjárt kezdődik. Axel felmondott a trader, mit csináltál vele? Már te nem fogadtál tőle küldetést, és úgy döntött, hogy bezár. Igen. Töltsük az életünket. 130. 130, még ja, van egy pontom, az a, azt pedig. Ó, oh, ez zöld. Azt lehet lőni. Engem lősz. De hogy is. Kérdezték tőlem amúgy a, az egyik videó alatt, hogy, hogy Andris miért trollkodik állandóan. Ez is egy ilyen volt. Nem is volt olyan komment, azt láttam volna. De van olyan. De van olyan. De. Akkor lefotózod és átküldöd, én nem láttam olyat egy videó alatt sem. Maximum a te videód alatt lehet. De enyém alatt volt, én is azt mondom. De... Jó, oké. Okay. Ezt is akkor a staminámat is akkor rá, akkor azt is fel... Én elfogadom. 130. Ha igazol, akkor igazol, nem tudom, hogy mit csinálom. Ja, 21.48. Majd maximum eladjuk még egyszer, jó, Pinky? Majd Pinky eladjuk még egyszer Axelt. Mit szólsz hozzá? Eladjuk Axelt? Hát nem tudom. Jó. Én már megvettem egyébként Nikával, tehát már beosztottuk, hogy mi lesz a... Ők már 10,5 tevét adtak értem, úgyhogy... Igen. Nálam sütni, főzni fog és takarítani Nikánál. Na, Róka csak elhagyta a játékot. Ja. Nikánál pedig motort fog szerelni. Ja, hogy csak kidobott? Persze. Ha is megy neki, akkor hozzá fogom vinni a kocsimat, hogyha leteszem a jogsit. Hát vinni viheted. Csak nem lehet, hogy nem... megcsinálja, mi? Így van! Hát nincs olyan túl sok lőszerem, az is baj, de hát... A dolyak! Ebből van 99. Hát nem, azért majd lőjük együtt a rendőrt, hát nem van tojva, csak... Axel, milyen lőszer kellene? Hát 762-esből van 36 akkor lőszerem, csak... De gyere majd, be! De majd te lövöd a rendőrt, lőjük majd gyere együtt. Be. Miért menjek gyere be? Miért? Megosztom el a kincsemet. A kereskedőtől jönnek. Tessék, kaptál egy kicsit, hogy miszki? Ó, átbuggoltál rajta zsír. Aha, jól van. Megálltak. De aranyosak vagytok. Hopp. Jó ideje, ekkorát ugrott. Kis barátom, akkor átugrott. Ó, egy meghívást kérhetek gyorsan. Bent vagyok. Aztán, hajrá! Te olyan hívogatós bácsi. Köszöntem. Reméljük elhalálozott. Jövök már ide. Hova mennek ezek? De szép kék, oh, de jó, az bejött. Bejött egy csávóka, de jó. Mi van itt? Mi tetszik ezeknek itt ennyire? Nem tudok. Ez a baj, hogy, ez a baj, hogy bejönnek, csak nekem nincs annyi erőm, hogy üssek. Hát teljesen stamina, az kész. Ezek hogy bagolódnak ide be, azt nem tudni. Betolják egymást. Hát valahogy be. Úgy mi van itt gyerek, meg is nézem én is a... ilyen OP hackeket tudnék, hát... Aha, ez az, hogy ezt ütik szét. Addig ütik, hogy szét meg. Axel! Tessék, muszáj volt javítanom, mert... Előttem már Skye. De basszus, hát muszáj volt javítani, mert már félig szétverték. Nem hülyeségből megyek oda, nem jó dolgomba. Valahol megint betörték. Legközebb hagyja, szétesek, azt így járt, hát most... E valahol bent vannak? Dugoljatok le, fiúk!
Hogy ez már nincs. Vannak ám jól sokan ezek. De benne van, pontosabban lehet lőni vele. Szélfartos incoming! Köszönöm szépen, bármi is csolt ez. I have a... Ja, jó lett volna egy kicsit erre bemenni a fenébe. Most érikkedem. Lehetne rózsaszín íjad. Igen, és most kiírta, hogy a 2x2 ellen kész. Ilyenkor van a gond, amikor ezek itt ennyire összegyűlnek, és betolják, betolja tényleg a mamit. Haha. Akkor a tömeg van, hogy ilyenkor betolják egymást. De jó, hát nagyon érdekes. Igen, szép húgos íjadon. Bejött ez is. Forog ez itt, hogy látják? Be van állva, sok volt az elemző. És ott az ajtó tüti. Van annyi esze, hogy azt tüti. Én adtam neki. Jesszi sem. Jézusom! Csináljad! Ütik ám szét, ez a baj. Javítsad, nem tudsz javítani. De javítom, csak tényleg itt a nagy tömegbe lőjétek a tömeget, mert olyankor van az, hogy püfölik egymást. Nyugi már, ne indulok a tocskodjál már nálam szóval. Ezek még csak tapasztalatgyűjtések, hogy mi történik. Bejövök, már javítok. Most kapsz egyet kettőt. Kezdenek fogyni, én egy kicsit így látom. Vagy másik irányból fognak jönni. Ha látnám. Be lehet oda menni valahogy a bázisra? Hát most kezdenek elfogyni, úgyhogy most szerintem igen. Egy picit pihenjetek, megpróbálok bemenni. Tudok, bármint zombik pihenjetek. Fogjatok el. Gyertek, íjat, nyilvesszőket gyűjtögetni, mert van egy csomó. Én nem tudok felugrani. Émi. Ne idegeskedjél. Csigalom nyugavér, hogyha megnyugszol, attól megnyugszol. Nyugodjál már meg, hát komolyan mondom. Hát ja, itt vannak még szukran. A sárgák is. Na végre egy kis lőszer még. Vedd fel, mert úgyis sok van nálam, gyártattam nagyon sokat. Adok szívesen íjat, vagy nyilvesszőt, hogyha kell valakinek. Dehogy is, ne adjál, Isten nagyon sok. Nézd oda, a madarak meg ott köröznek fent. Ne maradjon akkor. Jó helyen vannak. Iniciai lesz zállaudom, vagy mit csinál a virággal. Órák kérdése is ott vagyok. Hát, van nálam, itt van nálam Miklós kaja, ezt még tegnap szereztem, de jó, hát nagyjából tele vagyok, szóval nincs olyan nagy gond, csak de nem ezen múlik sajnos a stamina, mert sajnos azon múlik a stamina.
Szerintem az úton gyere be. Itt nem nagyon tudsz valami bejönni. Ott nem tudsz bejönni már. Ott nem tudsz bejönni. Nagyon kibágoltam minden. Ja, de ott nem tudsz bejönni, hanem keresd meg a feljárót, és akkor ott próbálj meg. Pinky merre van? Ő még majd ő egyszer nem, betöltődöm. Nem jött be. Még nem vagy benne. Na, akkor megyek hozzá, segítem. Akkor szóljál, hogy bent vagy. Jó. Csak óvatosan menjél ott keresztül, mert... Na, jönnek. Itt a bányás bácsi. Csak óvatosan, mert itt ugye drótakadály van. Szia, Danu! Azt mondja, hogy indul a játék. Nem tudom, mit jelent. Kicsit lejjebb, most is jó lesz. De hogy lesz jó? Szegény. Esélytelen. Mit szegény? TikTokban gazdag volt, nézd meg, milyen drága ötönyben járkál. Itt egy pinki. Hello! Hívjatok meg! Ászá, hívd meg! Oda kell nekenni a rózsaszín íjat. Vagy csak is a rózsaszín színezéket. Oly! Merre vagyunk? Jöttek a házba! Kérek, ki jönnek? Pinki! Hogy segítek rajtad? Segítek neked, de kell meghalak, segítek! Ú, az igen. Vagy ez fa? Ja, ez itt fa? Az nem érdekes. Hol volt a fehér? Vagy most milyen szín? Ó, meg. Excel, Pinkit. Meg. Akkor Pinki, fogad el. Ó, lila. A lila? Igen, lila lett nálam. Időnként sajnos, ez tényleg ilyen, hogy időnként sajnos ezt javítgatni kell, mert... Bármennyire is úgy normálisan nem ütik, de akkora tumultust csinálnak ott, hogy, ahogy látjuk. És olyankor sajnos azt minden csapkodnak, ütnek, vágnak, dulakodnak, és olyankor sérül oldalára. Gyere, majd Pinki, fussunk, gyere! Merre? Erre felém, gyere, kövess! A követ is? Megyek elétek. Ha sérült... Ne tudd meg, mindenki jön! Aha. Fussál, én meg ízni Magor, tudod mivel kell még itt készülni? A követ is, a macska követ is elég szépen üti ki, ahol a tumultus van. Pinki. Ahol a tumultus csinálják, ott erre, macska követ erre. Is, ezek ütnek még lefele minden irányba. Kezdj el futni, mi meg fedezünk. Jó, hát amúgy is ki kell majd dönteni ezt betonból. Erre egyenesen futsz, ott lesz a hordaváról. Nagyon jó futok. Fos. Anyu! Ott van kiírva a nevük, akivel játszom amúgy, Ádám, tehát ugye itt van Andris, ő is live-ol, ő csatornájára is át tudsz kukkantani, meg bárki. Ugye az ő csatornájának a linkje ott van a videó alatt, aztán itt van ugye Magor, Róka, Emily, Pinky... Bent vagyok, vagy mi van? Mark. Jó van. Jó helyen vagy ott. Már nem bánthat téged. Akkor menjünk vissza, Róka, szerintem. Menjünk. Pinki, nézd! Na, és akkor mi kell nekem? Kéne egy kis... Nem biztos, hogy ebbe van. Nagyon szép, nagyon mint szép. Mint van, lehet, az építkezésbe. Tedd bele a ládába! Az építkezésbe van, és akkor én viszünk fel egy kis... Eset, kell ennek is lenni nálunk, úgy látszik, mert... Vagy legalábbis tehát még ez... Légy szíves. Az utolsó szedje fel a hidat. Hát fogalmam sincs, ezt hogy kell használni, de nem baj. Igen, ezt is ütötték, de ez egész jó bírta. Ez lehet, ez Pinky hordája, ez is tőle. Igen. Érezzétek jól magatokat. Ja, hogy én már most fel is fejlesztettem, hurrá, nem baj az. Jó. Ez Róka, ha jössz, ha nem fölveszem a hidat. Megyek.
Megyünk. Ott az néz ki, hogy ezt nem kellett. Szállhatik. Jó, ezt a madárkát nem érem el innen. Akkor így. Jó, Pinky! Na, megvan a lányszoktatás. Most már csak el kell rámész a íjra, és ott nyomsz egy dupla-vét. És oda betudod, és rózsaszín lesz az íjad. Jó, hát most nem tudom, végig nyomkodjam az egészet. Mindegy. Rámész az íjra, ott nyomsz. Ott a dupla-vé, a modifi. És akkor rámész, és akkor oda berakod a helyre a fogaskerék alá. És akkor rózsaszín lesz az íjad. Valahogy lett nálam egy acélnyű lesz, az beraktam oda. Milyen szép volt, világos éjszaka van. Igen, hát így éjfél után mindig felkapcsolják a lámpát. Ja. Hát azt a madarat nem fogjuk tudni levadászni onnan. Ja. Az ott ragadt. Ez bizony az ott ragadt. Nem, belelőttem kétszer. Háromszor. Többet nem. Csúszomászokat nem láttam a játékban. Volt kettő. Volt, elméletileg. Hú, azért mik voltak még ott az előző mapon, még ugye a frissítés előtti hordákban volt, hogy lezuhantam a textúrában, voltak azért nagy dolgok. Én nem látom rózsaszínnek, vagy én vagyok van. Pinky? Nem. Igen. Ugye rámenti a íjra és a dupla V-re. Ugye kimegyek, aztán szétnézek, nem is mondja, körbeérek, és akkor... Mint hogyha megjavítanád az íjat, csak fölöttem van egy dupla V, arra, vagy ilyen dupla V, vagy rákattintasz a modifire, a két fogat. De világíti zölden, és akkor most mit nyom? Komplette? Megoldódsz a kérdés. Belehúzod azt, amit odaadtam neked, azt a színezéket, belehúzod oda az íjba, ott ahol van az üres, empty. Oda belehúzod és rózsaszín lesz. Vagy két sáv, vastag. Üres. Tudom, van ott 2-4-6 ilyen hely, csak nem teszi oda. 6 helye, az biztos, hogy nem az. Akkor mit? Hányas íjad van? 2-es talán. Hát de mindjárt kaphat a 4-eset. Egyet bele lehet. Hát de ne ilyen íjat adjatok már szegény Pinkinek. Ki lett dobálva ezzel. Na most már el is elejtettem. Na, most meg már el is vette valaki. Nagyon szépen köszönöm a támogatást. Nem hallottam a szöveget. Lehet, hogy nem is volt. Volt szöveg, csak addigra már pont bent volt Pinki. Mielőtt még elküldtem. De szerintem lent van ilyen összetett íj, és akkor azt biztos, hogy át tudod. Szerintem cseréld le az íjadat, ne azzal a kis vacakkal. Én mindjárt megölöm Rókát, és elveszem tőle az íjadat. Ó, Magorek, ezeket tudok a gyártani? Megy már a 4-es előre. Én megnézem, mi volt a szöveg. Na, ez legalább rózsaszín. Na, az a lényeg. Tök mindegy, miatt csak rózsaszín. 30-as szintől tudunk megint ugrálni. Ilyen szép kis íjad lett, Pinky. Ugye? Mindjárt csinosabb. Nem, még mindig csak 3-as. Elolvassuk a szöveget. Na. Ez nem jó. Gratfer patch. Ez kell. Meg ez is kell. Na, Pinky akkor netje, igyekezz! Igen. Ja, ez volt a szöveg, jó. De a ruhákat is elnézem, hogy nem igaz. Na, de ez így viszont már... Ez így viszont már tök jó. Ja, Dani. Ez most már nagyon Pinky, és most messziről is megismerünk, hogy jön Pinky. Ide. Na, hát merről, most nem tudom, hogy merről jött
Ez a madár, az itt ott repked fel. Igen, 20 elektronika. Az van. Nem tudom már, merről jöttek, mert most már minden oldal ugyanolyan. Nem tudom már, merről jöttek ezek. Andris, mit csinálsz te? Örökben csöd. Jött egy zombi, ott sétálgat a fának. Hol? Itt, én itt vagyok. Kijöttem már szétnézni, hogy... Kijöttem szétnézni, hogy találkozok-e valakivel. De ott vannak könni. Nem nagyon jön senki, én úgy látom. Northwestnél van pont. Ott a könni. Hát itt Pinky bejött. A kertbe látok valakit. A kert, igen. Azt nem tudom, hogy nem-e itt ragadt bent valaki. Nincs itt és sem. Tényleg ott van. Jó, te már 30-as vagy, én még várom a 30. Nincs itt senki. Ez hogy van az így, hogy így eltűnnek, elfogynak? Jó, már nem kell, mindjárt jön. Nézd oda. Gyere csak ide a pucihoz, gyere. Mihajott szalad, kicuki! Zombikájából úgy csak, hogy áll kifelé a nyilacska. Arra pakintjuk ezt. Úgy, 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 én lőlek benneteket innen lentről. Aztán gonoszkodik, tessék szépen elkapni. Lőjétek! Ó, most mi baj van? Most mi baj van? Azért mondom. Nem ismerte fel az alapanyagokat, amik nálam voltak, de most még jó. A 30-as vagy az acélgyártás kéne nekünk. Kérlek szépen, az acélgyártás az intelligencia 8-astól. Csak azértől nem? Várja, megnézem, várja. Hol vagy? Egyszerűbb. Megint nem nyugszik a kohó. Sosem nyugszik ez a fány a kohó. Hát nincs az embernek semmi sztaminája, még mozogni se tudok. Nagyon rossz ez. Innen teljesen, ezt így teljesen szétkapták ezt a sarkot. Player 60. Főleg itt ezt a sarkot kapták szét. Mi volt ez? Kapsz egyet a lábujjadba. De akartok szintet lépni, mert akkor gondoljátok, most kilép mindenki, újra bejövünk. Nem. Szerintem az nem fog menni. A múltkor is véletlenül kiléptünk, és már belépni nem tudtunk visszalépni. Ha volt ilyen... És nem akarok megint úgy lenni. Hát szöges drótot földre fektetve igazából sehogy nem próbáltuk a szöges drótot, mert nem nagyon szoktuk szeretni, amiatt, hogy a végén mi megyünk bele, én is beleléptem, tehát emiatt nem nagyon szeretjük az ilyen tüskebökiket, csak most gondoltuk, hogy sokan vagyunk bent, megnézzük, hogy megfogja az ellenséget, azt nem is jött rendőr, pedig így az első hordnakor... Volt rendőr. Vagy volt, akkor nem tudom, mit csináltam. Akkor nem tudom, mit csináltam, de... Opi, szutyokmadár, gyere le! Fox, fordítva fogod az ívesztőt. Jött! De én hát a kis távcsövesemmel, hogy leszedtem. Azt a kis távcsövet nem tudom, kivette neked, Axel. Fox, állj meg a sütjét. A nyakadból. Rak föl az íjad, mert emelt föl az íjat. Azaz. De ne fordulj felém, hogy le tudjak profilból fordulni. Nézd meg, Pinky, nem tudom, az én live-omat rá tudsz-e nézni, de hogyha megnézed, hogy nézel ki, benned van egy nyilvesszője, és ezt tudja, hogyha most oda mennék, megnézném, hogy kinek a nyilvesszője, akkor rád lenne írva, hogy Andris. De mondjuk lehet, hogy az hogy lenne ráírva, vagy Axel, mert lehet, hogy én találtalak el még messziről. Én nem is lövöldözöm Pinkyt, ez az egyik, a másik meg az, hogy én éppen craftolgatok. És munkálkodom a bázison. Én hiszek neked, Axel.
Azt hiszem. Azt, hogy hazudik, abban hiszel? Nem ő volt az? Nem mondom meg, hogy hol áll ki a nyilvessző, de pont olyan lőttelek, Márk, tehát... Ennél jobb helyre nem is rakhattam volna azt a gyönyörűséget. Jó van, hát nagyjából ugyanúgy működött a hordaváró, mint eddig, csak tényleg a tapasztalat az, hogy javítgatni kell sajnos menet közben, tehát erre kell készülni. Nem az én nyilvesszőim. Megismeri. Nem, ha tied, akkor ki tudod szedni. De ezt nem, ezeket nem lehet kiszedni. Ez Foxy-e biztos. Tudja, hogy Andrusé. Ez biztos. Nem tudtam. Ja, hogy ne? Egyértelmű. Egyértelmű, hogy hallgatsz. Még a szemed se áll jól. Mondtad, hogy mit áll a szemed? Na? Melyik a képernyőmentésben? F19? 9. 9. F-19. F-19, értem, vadászgat. Köszi szépen, Danu! Tényleg köszi szépen. Nagyon szépen köszi. Megjelenik egyáltalán? Jó, hát... Én is csinálok már. Maradj, Pinky, nem mozogjál? Nem mozogjál már, mert tudjak csinálni egy képet én is rólad. Pinky lett a modell. Én sem tudom már kivenni belőle, tehát akkor most kiderül, hogy kié is ez. Nem az enyém. Na, hogy működik ez? Mindenki ott menjen oda Pinkyhez, és próbálja meg a nyilvesszőt kivenni belőle, és akkor kiderül, hogy ki lőtte bele. De én amit még belelőttem, még azt sem tudom kiszedni belőle, úgyhogy ez sem nagyon alányos. Nem az enyém. De hol van nyilvessző? Hát a fenekéből lók ki 3, elől is kapott 2, fiú. Na persze, hogy nem látod. Akkor nem az enyém. Állj már meg, Imi. Állj meg, Imi. Nem mozogjál? Állj meg. Nem mozogjál. Jó, Imi. Nem mozogjál, és akkor maradjál így? És akkor majd megmutatom, majd megosztom veled, hogy miért nem látod. Pont a szemeden lőttelek. Megnézem, mit garázdák honnan itt a fiatalok. Andrisé, én szerintem is tudja, hogy Andrisé. Andris kezdte ezt az egészet. Oh. És még vissza se adtam soha. Na hát ez nagyon jó játék. Ideje lesz szerintem adminnak beállítani magam és ide spawnolni, vagy 15 medvét, hogy legyen mire lőjetek, mert látom, hogy így... Közkívánatra megcsinálom. Axel, nem működik az a hím? Ja. Andris, megvan, jól van. Állj meg, Andris. Jól van. De átmegy rajta, de nyilvett. Ez hát jó, hát na, figyelj már, hát God módban minden lehetett. Most ezt Andrisban én lőttem, megnézem, ki tudom-e szedni belőled, vagy nem lehet. Nem lehet kiszedni, tehát én beléd lőttem, Andris, és nem Andris, tudom kiszedni. Nem tudom kiszedni, tehát úgyhogy szegény Pinkybe is bárki lőhette. Andris, maradj így egy kicsit. Nem mozogjál, rakd le a nyilat. Ebbe az a jó, hogy egyébként a nyilvesszőjén nem rózsaszínek. Lebuknék. Ja, szerintem is hagan ezt majd, tudod, az lesz most nem csak így még. Szűk körbe vagyunk, elmondom nektek, az lesz, hogy egyszer csak, hogy nem, be fogom tenni a baráti sebzést, úgyhogy ne tudjanak a többiek róla, és akkor visszaadom majd Emilynek is, amit adott, majd egyszer csak úgy hirtelen elhalálozik. Oké, most már mozoghat. Meg Andris, ő a másik. Milyen az enyém? Én megcsinálhatnak egyszer, csak akartalak a kettő, az nem ugyanaz. De hogy nem, te állandóan lövöldözöl. Állandóan ezt csinálod. Céltávon vagy, kész.
Nézzük majd, én most de megnéztem, már... tanul, köszi szépen! Egyek már valamit. Köszi rólkod, csak nyilvessző. Andrisnál nincs is nyilvessző. Ja. Benne nem eltűnt az összes. Megihatok. Lángoló buzokány pintéz. Tökem meg van csinálni. Jó, én szerintem ezeket a javító cuccokat, ezt ide ki is rakom. Tettél vissza rácsották szóval. Ezeket, ez nem tudom, ez honnan jött. Az honnan jött. Gyors volt a válasz, nem tudtam feldolgozni. Nem tudom, mit kérdeztél? Sikerült rakni rácsokat a cetrombot helyekre? Nem kellett rakni, mert meg tudtam javítani, csak, viszont azokon a helyeken... Fú, ez itt viszont az ott gyanús ez a sarok, jajaj. Kő nekem gyanús. Én csak vissza az egész. Most lehet látni ebbe a fényviszonyokba, ilyen fényviszonyok között, hogy az ott... Ja, most lehetett látni, hogy az ott... És ez... Az is az volt. Hát hány kört mentem már itt régebben, és még most upgrade-elte fel fának. Érdekes. Hány kört mentem itt tegnap pedig. Hát ez nem olyan nagy, ez csak ütötték. Ott tényleg hol van a... Hol van egy kevés kis... Anyike? De jó. De jó, hogy fa volt még mindig. Igen. 10 darab kör, akkor... Nagyon kellettem egy fényképet, oké. Okay. Jó, az ott kellene fog javítgatni. Na, majd tudjátok, mit kéne kipróbálni, hogy tradernél majd felvennénk küldetéseket. Már vettem fel egyet. Csak hogy nekem nem működött, hogy ez működik-e vagy nem. Itt én nem tudom felszállni. Itt is egy nyilvessző a levegőben, nagyon jó. Nem mindegyiket tudod sajnos kijutni, igen. Valamelyik bebugol és annyiszor ütheted, hogy hányszor akarod, mindig kapsz belőle fát. Az olyan 0 per 1200-as és az jó. Majd nagyon kíváncsi leszek, Danu, hogy az milyen a te hordaváró terved, arra nagyon kíváncsi vagyok. És... Befogja az összes kutyát mindjárt, és izé kiköti őket. Mindjárt Alex, megnézem, hogy te miért nem találsz, mert úgy, mint barátok. Te barátok vagyunk mi Steamen? Hát szerintem igen, én azt hiszem, hogy igen, mert akkor viszont látnod kéne, hogy egy barát játszik valamivel, és akkor látnod kéne, szerintem. Viszont Mátyásnak mondom, hogy kérdezi, hogy szerintetek érdemes-e beszerezni innen a játékot. Ezt most nem tudom neked most megnézni, vagy Miklósik, vagy valaki, aki megnézi ezt a linket. Az biztos, hogy most karácsonykor a Steamen is le lesz árazva. Tehát, hogyha most vársz egy keveset, akkor le lesz. December 20-ától az január első két hete körülbelül. Úgyhogy akkor azért ott is lenyomják az árát. És onnan viszont érdemes megvenni, mert tehát az megbízható. Igen. Pillanat, mindjárt jövök. Hozok csokit. Egészség, csoki. Akkor lehet, hogy ez a baj. Nekem van csokin, bibibi. Ja? Akkor lehet, hogy ez a baj. Hogy van csokim, az a baj. Nem. De én még mindig nem látom Pinkit, hogy hol van. Tudod, az, ahol mutogatja a sok nyílacska. Igen, mert csak ötöt mutat. Lát. A hatodikat ja. Már nem. Barátok, nem, ez a terképen mi az színű. Igen. Becenevek nem. Nézem már, hogy... Ja, igen. De várjátok. Már küldtetek nekem 310 lúcot. És most, hogyha keresel, Alex... Nem? Igen.
Azaz, egyébként úgy kéne, igen. Aha. Most próbáld meg, hogy látsz-e. Igen. Azért nézegettem, igen, szerintem le volt így, minek mondják, olva. Hogy mondják, ezt szóval láthatatlan volt. Leblokkoltad. Jaja. Jaja. Igen. És annyira átvert mindenkit, hogy még magamat is átverte. Szokás. De mi? Nem lett újra telepítve, hát frissítve lett csak a Szerón, magunknak is végül is csak ennyi, csak hogy frissítve, tehát nem lett újra telepítve semmi. Úgyhogy azért vagyunk kíváncsiak vagyunk, hogy lesz-e valami ebből, hogy mi lesz, milyen tapasztalatok. Ugye most a horda az egy normálisnak mondható horda volt. Andris is tegnap ugye megtalálta a kincset, amikor kerestük, tehát igazából azzal se volt igazából gond, de... Én jártam úgy, hogy ugye kerestem egy küldetést, amit a trader adott, az teljes bugyutaság volt, tehát az nem ment, de zombik is voltak a házban, szóval igazából úgy, én nem vettem úgy azon az egy dolgon kívül, amiről mondtam, tehát azon kívül nem vettem észre olyan nagy dolgot, de ezt beszéltük, hogy tesztelni fogjuk, hogyha úgy látjuk, hogy vacakol, akkor akár még az egész játékot is resízzük, restartoljuk, tehát, de most egyenlőre úgy néz ki, hogy működik, szóval azért nem tudom. Úgyhogy nem tudom. Top Donator, Róka a Top Donator. Benne van az első 100-ban. Az első 3-ban is. Ó, reggel van, lehet menni bújacskázni a haverokkal. Ja. Tinkinek átlőve a keze. Nagyon jól néz ki. Nem tudom, ki volt az. Szerintem állam kezdődik, ez is ellenőrződik. Állam nincs benne. Mit veszel fel, Pinky? Most mondták, van itt valahol páncia. Megkeressem. Hát tudsz csinálni, de vagy csináltok, lehet, hogy én jobbat tudok már csinálni, kipróbáljuk. Nem, nagyon nagyon sütít van. Gyere le alulra, és akkor megnézzük, jó? Danke Lutz, danke. Ja, ez most... Most valami nem fog menni, mert elfogyott a vas. Akkor csinálnunk kell vasat. Csinálunk egy kis vasat. Mennyi vas kéne? Mennyi vas kéne? Majd ezt megnézzük, hogy mennyi. Hoztam neked valamit, várjál? Azt hiszem, hogy 120 kell ugye egyhez. Nem úgy emlékszem. Foxcom. Nem ez az. Ja. Nem ez az. Ezek azok. Igen, 120 kell egyhez. És akkor van egy... Még egy perc a csákány. Pinknek is nem takarjuk el az arcát, nem teszünk sisakot. Nem. Ezért 1, 2, 3, 4, igaz? Tehát 4-szer 120. Ja, azt beszéltük, hogy nincsen. Úgyhogy ebből innen kiszedünk. Majd látjuk, hogy mennyi dalt jön ki. És a kraftoláshoz ebbe kell, hogy legyen bőr. Van is. Illetve... Igen, én olvastam a csetet, kezdves Laci. Akarom mondani, hol van. Én olvastam a csetet. Én mindig olvasom a csetet, akszem, amikor szóval is tett, hogy látom gyorsabban a kiírás, mint ahogy fel tudom. Negyedik és az ötödik rész is. Ezt most nem értem. Nekem is azt írta, hogy az előző rész az most kezded el streamelni, Axel. Axel azt írja Hagan, hogy a bőr az jobb, mint a vas. Hogy melyik a jobb? Páncél. A bőr páncél az jobb, mint a scrappelt vas. Igen. Ezt most hallom először. Várj, bocsánat. Igen. Hát akkor Pinky, döntsd el, mit szeretnél, bőrt vagy vasat? A bőr az jobban áll a lányoknak. Rózsaszín bőrpáncél. Ha egyáltalán én tudok csinálni, mert ez nem az, ez csak ilyen szövet.
Csak szövet. Hát én szövetet tudok, vagy ne pedig hölgé. Scrappet. Igen, és nem tudok. Most, hogyha azt nézzük, hogy bőr, de én bőrt azt nem tudok csinálni. Vagy mégis ledörleg, de nem, én szerintem azt nem tudok csinálni. De ezt megnézzük. Megnézzük, mert ebbe lehet csinálni, hogy munkap. Én azt tudok-e. Van munkapadunk. Már csináltam munkapadot. Perkekkel lennek, szerintem azt írják Leather... Nem, azt ki kell tanulni, azt még én nem tudom. De viszont, hogyha meg tudod magor, ha esetleg te tudsz bőr pajzsot csinálni, pajzsot, páncélt, mindegy, bőr az... Ez már pajzs marad! De jó, de az se páncél, hát most, na mindegy, jó, mindegy. A páncél az nekem fémből van, de mindegy. Nem, most buktál. Hát ez az, hogy ahhoz az kell is... Bár mondjuk nem tudom, lehet, hogy... Ja, de én szereztem mondjuk 3-at éppenséggel, le lehet cserélgetni. Barter, Adventure... Na, az melyikbe van? Na, az melyikbe van? De meg a zombiknál ne hörögjél, mert megkeresünk. Intellect, hát ezt, igen, azt mondjuk mindenféleképpen feljebb kell, mert anélkül sok minden nincs. Igen, most már tudnék biciklit csinálni, meg ilyesmit. Igen, csak hol van az a perk? Mi? Hát a páncélosdi. Az melyikhez kapcsolódik olyan? Azt az előbb néztem, csak ott semmit nem ír, hogy most... Heavy a... ez a... Strange-nél... Nincsen. Jaj. Nem, az egészség... A Fortitude-nál van a Heavy Armor. Uh-huh, de csak a páncél viselésére vonatkozik. Az Agility-nél pedig a Light Armor van. És Heavy Armor meg az egészség. Hát igen, ez csak, ez nem azt csinálja. De hogy melyik a bőr, az, az, az nem. A Light Armor a bőr Armor. De egyébként ugyanazt a szintet gyártod le, mintha szelszámukat gyárt. Sziasztok! Hello! Szia. Nem is azért, hanem várja, beveszlek a partiba tég. Vagy benne vagy? Party, vagy te még, ja, még nem is jöttél be? Ja igen, mentem a szervert, még mindig Axel. Ne mondd már! Steamen se látnak, hogy visszajelöltél. Au! Csúlyat, csúlyat Axel! Nem jelöl vissza senkit. Hát pedig Steamen barátok vagyunk. Most meg kéne, hogy találjad már. Nekem csak egy, három barátom vagy, de nem vagy közte. Jaj, nem mondd már. Ott van a videóm alatt, ott van a Steam csoport, ott, tehát ott van a linkje, akkor jelölj már be, légy szíves. Jó, akkor megnézem. A Foxconn milyen névre hallgat? Már. Konra. Igen. Szia magas. Itt van ez. Köszönöm. Ez gyártás jó. Fülnél, meg mindjárt megnézem akkor. Csak... Szerintem miért nem lehet szétütni, de kell? Itt van, igen. Azt mondja, hogy a forzosnál van, hogy kraftolhatsz bőr és vas. De én ilyet, várj, megnézem már, ez ötös szint. És én nem tudok ötöst csinálni ebből. Lász, tehát hiszem, tehát a forzsosnál... A forzsosnál lehet... A leather and iron armor. Jaja. 5, esetben az 30-es lesz. Igen, 30-tól.
Jó, hát azt nem tudom, de ezekre minden esetre elköltöm. Jó, akkor Pinky, akkor olyan lesz, mint nekem van, jó? Az jó pont neked? Az jó neked, ha olyan, mint az enyém? Igen. De raktam a késemet, nem áll. Attól elég lassan fogtok mozogni, és eszi a staminát, hogy... Ugye? Ja, hogy még nem vettem ki a vasat, várjunk már. Hol a vas? Mi már? Hova lett? Nincs ezt kérdezni, hogy hova lett a kép. Elindítom a vas. Ja, hogy itt jön ki. Majd a munkapadból tudod kivenni, ott készül majd. Jó. Ezzel megnézem, hogy Alex bejelölte engem, de nem jelölt még be. Mert most nem engedi ízé. Nem enged bejelentkezni a Steam-enbe. Jaj, ne viccelj már. Az interneten persze. Steam az ilyen gonosz. Steam az gonosz, és kéj. Mondott akarok már, mint a Steam gonosz. Várjál, megnézem, hogy mit nem tettem. Akkor van egy láb, kesztyű, test, és akkor aztán már csak egy csizmácska kéne neked. Hol láttalak téged, te szép csak nincs mondasz. Több szó, nincs több. Ezt nem tudom, ezt állítsam, de szerintem ezt leállítom. És akkor csinálok ilyet. Ja, meg kell várni ezt a 3 másodpercet. Tényleg, Mike barátunk hol van? Hiányolom. Jó, és akkor szedheted ki belőle a munkapadból, és akkor veheted okay. Magadra. Szépen sorba. Csíkbaró már 529 lúcot küldött. Mit szóltak? Azért nem semmi. Nagyon szépen köszönöm. Kostyalci 57. Az a gyönyörű. Tényleg szép, ügyesek vagytok. Köszönöm szépen. Gazdaggal teszünk még itt a végén. Mike-re, értem. Mike-re most fontosabb a reszt. Oké, ha van, köszi az információt. Előbb itt volt, miről beszél. Tényleg? Akkor gonosz volt, mert csak hozzá nem köszönöm. Okay. Hogy menjek egy lemetre a padba, Pinky? Na, gyerünk! Na, akkor nem csinálsz oda a workbench-ről egy olyat, hogy lecraftolt cuccok, vagy valami ilyesmi? Betont akarom intézni, de... Ja. Készül az új ruhája a hölgynek, és nem enged oda mást. Hát ennyi, mennyi, mennyi. Magor, ha adsz még egy csörgőfogót, csinálok még egyet. Önnál... Micsoda? Nem már, beesek, tudtam, hogy beestem. Kapok még egy csörgőfogót, akkor csinálok tudtam, még egyet. Tudtam, hogy beestem. Én ezért nem szeretem, az biztos, hogy én fogok beleesni. 100% hogy olyan béna vagyok, hogy én esek bele. Hát én azt mondom, hogy még egy munkaasztalt. Egy munkaasztalt? Ja. Na, feljött a nap, én viszont akkor azt csinálom, hogy ezt nem hát, szóltok, de akkor most én ezt lejjebb veszem, ezt a fényt, ahol már fény legyen. Nálam nincsen becsörgőfogó, se acél, se semmi. Hát a bakács azt az nem is kell. Na, valakinek van kedve eljönni egy kicsit? Csavargyárba? Én nagyon szívesen elmegyek vele csavarogni, csak várom, míg hazamegyek, kajálok, lepakolok, azt mehetünk.
Nagyon szívesen elmegyek akárhova, csak várj, amíg hazérek és nap akarok, utána mehetünk, amire mehetünk. Szeretnénk. Akkor gyűrók, és akkor hárman megyünk. Azt nem tudom, hogy ebben én elindulok délre, mit van ez a város nagyon közel hozzánk, csak azért bekukkantok, mert nem tudom, hogy ott végül mindig gyalog jártam, csak ott biciklivel nem, hogy ott most mi bejártuk azt az egészet. Már gyanús, hogy nem. Szerintem nem. Akkor nézd meg, hogy bejárjuk-e, hogyha nem, akkor majd megyünk utána, de segítünk. Igen, gyertek akkor délre utána, itt a déli városkába, és megnézem, hogy jó. Jártunk. Most meg esik az eső. De jó. Hogy van-e itt például egy ilyen zöld vaddisznós, vagy medvés, kutyás ház, nem tudom, hogy van-e. Vigyázzál magadra, Pinky. Erre most, ahol voltam, volt egy kutyás ház, de ezt kifosztották már. Az ilyentől még Andris is megfekszik egy ilyen nagy lövéstől. Milyen öléstől? Egy ilyen fejlövéstől, nem csodálom, hogy az a kis maca megfeküdt, mert ilyentől még te is megfekszel. Tehát biztos öt nap orrusz fekszek, igen? Itt nincs senki. Messziről megismerem a biciklimet. Ja. A kerekének az állásából meg lehet ismerni. Hát ez biztos, hogy de tiéd. Hoppá. Hoppá. Az a jó ebbe az esőbe, hogy pont jöttem szétnézni a városba, hogy mindent láttam, hát erre nem látok semmit. Mert olyan azért van ilyen vacak idő. Sötétség. Ez egy kajás hely, mondjuk itt én biztos nem jártam bent. De lehet, hogy valaki járt, de lehet, hogy más se járt. Van terselő arra-arra. Viszont itt sem, itt is valószínűleg nem jártak bent, tehát csücsülnek bent. Ott van Gizike, ott csücsül bent. Az jó. Gizike kétszer egy. Nem sokat hatotta meg, hogy én legugolva lőttem rá. Persze, kit hatna meg? Mármint na. Hát Axel, ezek mindig zombik és táposabbak, mint mi. Nem tudom, mire mondtad, Zsolti, hogy hol lesznek az aknák. Azt nem tudom, hogy beértetted. Mi csodák, hol lesz? Aknák. Mi a aknák? Azon gondolkoztam, hogy ennek van egy kis csomagtartója, és szerintem én ide pár apróságot bedobok, ami most például ez nem kell, ez is nem tudom, ezt találtam, az se kell. Szerintem most ez se. Dobjak be, ez se fog kelleni még. Szerintem most hát, ez se kell. Hát szóval vigyázzál, ugye úttól érlek. Lehet, hogy ez se, mert maximum majd, hogyha nagyon állatokat találnék, akkor arra jó lesz, csak viszont, hogy a... Jaja, itt van mellettem. Ott volt! Kukucs! Majdnem nem vettelek észre. Axel, beléptem a Steam csoportba, de még mindig nem láttam a szervert. Elvileg azt már tényleg látnom kéne, pedig. Semmelyikben nem látom. De lehet, hogy a csoportba léptél be, de nem velem vagy barát, mert azért kellene, hogy velem barát legyél. Hogyha rákeresnél az Axel Energy-re... Szia, picik, de ez a barátom. Bemegyünk ide? Na, mindjárt megpróbálok rád keresni, csak kell egy kis rendet tegyek itt. Jó, Axel, nem jön be velem, majd bemegyünk ketten a dolgokat. Hát gyertek ide, ahol én vagyok. Túl messze vagy. Majdnem mondd már. Nagyon mérges. Menjünk be hozzá, de nem látja, nem találtam, hogy kívánok. Hú, azért viszont én határozottan érzem, hogy nagyobbakat tudok lőni, mint eddig. Aha. Hú, hogy visszaesett. Ez visszaesett ez a csaj, belém akar esni. Hát
Nincs jó szemét választották szó? Itt is még van valaki. Azt miért kell tettek? Ja, ez egy mászós ember. Ott a házikóban megpróbál szétütni a kis kincses fali. Nem tudom, szerintem van ott ilyen kis fali. Szerintem nem tudom. Szerintem ide megnézzük, jó? Itt elvileg kéne egy ilyen szépnek lenni, vagy szokott. Nem tudom. Szokott. Régen szokott. Nincs. Na, én meg Csasson. Addig meg megnézem már, hogy... Axel, hogy be akarok jelölni barátként, azt írja, hogy a fiúkod nem felel meg. Nem ja, kaptad lehet, te hogy... címenet, euróval. Na, lehet, hogy várját te nem tudsz, de akkor én mindjárt megpróbálok én bejelölni, mert lehet, hogy te nem vett, vagy nem tudom, hogy mert aztán úgy van, hogy valaki vett játékot, hogyha... vagy nem tudom, hogy én vettem, hogy én betudod. Az úgy van, hogyha 5 eurót nem költesz a Steam-en, senkit sem tudsz bejelölni, és semmit nem tudsz csinálni. Hát én már költöttem 5 eurót. Több mint 5 eurót költöttem. De a beváltott játékok nem számítanak, a kulcsos játékok. Ja. Hogy van a Steam neved? Megküldöm. A Steam kulcsos játékok nem számítanak bele, csak az, amit Steam-en keresztül vettél. Mert akkor én rád keresek, aztán... Hát elloptam Maxes székeit. Kész, ennyi meg. Tűzre velük. Szevasz, Eagle. Roka? Van itt egy néni. És csúnya. És segíts. Igen, itt is jön kifelé egy. És túl. Meglepettem a nénit, és azt se tudja, hogy hun van. El akart ülni a biciklimre. Az baj. Itt akart hagyni minket. Keresek egy pillanatot, akkor mondjuk ezt megcsináltuk volna már máshogy Lider, is, de... mondjuk. Hát jó, csak nem tudtunk Alex-szel beszélni máshogy. Axel közül kapjon egy XP-ket. Az nem baj. Nem üt, fúj! Az nem baj, annak örülök. Megütögedett a bácsi, fúj. Na, hogyha átküldöd, akkor gyorsan rád keresek, és akkor... Majd a DC-n átküldtem. Ja, hogy így. Vagyok, mindegy. Jó, mindjárt megpróbálok. Megpróbálok megkeresni. Egyhiteltem Csávokámat, és azt mondta, hogy hörgött egyet. Nagyon süttyakod van. Látom, Rókát zakkalatja. Ja, és elfogyott azt a limán, mert balta van nálam. Hát így, ilyen néven nem, azt mondja, hogy nem talál. Nincs ilyen felhasználó ilyen névvel. Akkor próbáld meg ebben. Ennyi kung fu. Mert valakinek az egyiket, valakinek a másikat fogadja. Nem mond már, ilyenek vannak. Nincs, azt mondja, hogy ilyen se. Én egyiket se tudom. Küldd el neki a profilot. Steam Media idejét küldöld. Jó van, pillanat, akkor elküldöm. De az enyémet, ja, hogy igen, te meg nem tudsz bejelölni. Meg az, neked meg ez a baj. Azzal kezdte az egészet. Hát de mondjuk, hogyha én küldeném el, mondjuk akkor a szervernek a IP címét, vagy ilyesmit, igen. Akkor nem nagyon akarok, mert most én meg live-olnék, és nem, most nem nagyon érek így rá, nagyon, mert addig ugye nem tudok csinálni semmit, az a baj. Gáspár elköszönt. Hol értem én itt be? Ja, itt. Húny az omlik. Húj. Utána az összes. És akkor Mikey nem is lesz ma? Haven. Vagy volt, csak nem figyeltem.
Valaki azt mondta, jelen volt, csak én voltam figyelmetlen. Én hallottam, hogy valaki köszönt neki. A Mike itt volt. Volt, mikor itt volt. Volt, mikor itt volt, és voltam, mikor nem volt. Na, teszünk akkor még egy kört, egy próbát, hogy... Tegyél még egy tiszteletkört. Te mit szeretnél itt mögöttem? Hello. Hát ez ugyanaz, ez a nyikunk, ez úgy tök ugyanaz most, amit átküldtél, mint... Nem, kicsikkel vannak, hát ha ebbe jó. Igen, és az szerinted az lényeg? Szerintem, igen. Ha becsatlakoztál, jó, már erre segítek a bajotokon, mert ez így nagyon... Nagyon-nagyon hosszú dolog. Forvat szeket. Na, így van egy ilyen hozzáadás barátként. Elvileg barátok vagyunk. Jó, most fogom elfogadni. Igen, elfogadjuk. Most nézem meg a... Igen, így van egy. Jó. És így most már látod, hol vagyok? Ja, most fogok rá csatlakozni. Voltunk még bent. Ekkor egy csóróházat, a komolyan mondom. Hello. Hello, Axel laknak ott valakik? Pont itt fogott a rókat. Itt volt ebben? Meg senki. Már nincs izé, nincs szép. Nincs szép ebbe a kis... Ellopták. Ebbe a kis gyagyó izébe. Ó, de jó. Akkor nincs. Itt van viszont törperős. Törperős viszont itt... Jó nagyokat tudok már lőni. Valami azért csak változott. Ebben változott, hogy csak... Valami, mint hogyha erősebb lennék. Talán nem kéne annyi lövés ezekbe. De a lövésem nem nincs, mi változott? Nem vettél be egy steroidot? Nem, de valami csak változott a tegnap óta. Most úgy határozottan érzem, hogy nem kell annyi lövés. Valami egy kicsit, mintha változott volna. Iskolabusz! Nem lehet kirúgni az iskolabusz? Nem lehet. Nem tudom, hogy kéne innen kimenni, ki hogy ment innen ki, de akkor itt meg van csinálja. Nincs stamina! Menj innen haza! Pinkit meg itt hagytátok? A húsit összeszeded, vagy összeszedjem? Összeszedem én is, csak kérdeztem. Húsit hol? Merre? Na mindegy, csak kérdezem már. Mert csak ne hagyjuk itt a kislányt, a kis édes kislányt. Ez jól néz ki, ez lesz az új index. Mennyi húsit adott? 18, az még nem olyan nagyon sok. Itt azt nézem, hogy ez mit jelent, hát fogad. Ami csoda? A broker ad munk. Igen, a broker most már ad munkát. Az most már ad, ha. És ezek küldik, vagy mi között? Igen. Hát ott küldetés, igen, hogy hova menjél. Igen, egy tier 2-es küld. Ki volt itt ez, Róka? A róka mindenségét, hogy itt rókat. Nem tudtam elképzelni, ki lő hátulról. Nem zombiba ment egyébként. Vigyázzál. Mögédoson aztán csak nézhetsz. Ment a róka, vagy a zombi? A róka. Akármelyik. A róka is, meg a zombi. De lehet, hogy zombi róka. Meg azt hiányzik a játékban. Változatos élővilág.
ez többet nem kell felélni a szállítszerben. Elad a földöldény. Hogy kimondtam, találtam is egyet, kettőt. Egy liter kohahin. Egy kilós nem. És ajtó. Úgyhogy senki. De csönd van itt. Én meg észreveszem majd Andris a csiribirit. Csönd? Én meg majd észreveszem a csiribiriket. Á, értelek. Csak nyugodtan azért tartunk. Kösz. Ja, én ezt lootoltam ki, és te ezt itt jöttél be, értelek. Jó van, jó van, jó ez így, tetszik. Ennek kéne még feljebb egy kört. Fiatal majom vagyok és fáj a hátam, hát ez szörnyű. Kösz. Kösz, hogy leszakadtál. Ezt minek ütöttem ki, hogyha innen jöttünk? Axel, leszakadtál? Ezen én csak csodálkoztam. Andris, gyere, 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 Andris, oda néz, ott a doboz. Na jó, ha nem jössz akkor. Nem, akkor is ki, és mondnak, akkor üles voltam úgyis, ment ezért kár volt. Akkor tök mindegy, kinyitja ki. Ó, ez templom? Mondd azt, hogy ne, aha, ez templom. Na nézzük. Nézzük, leszakad a felette a plafon, ha bemegyek. Sikerül bejönni? Tehát tön voltunk itt, nem voltunk Andris, nem? Az írja ki, hogy elvileg nincs meg a 17 pont, pedig megvan, de mindegy. Már milyen 17? Az... Hát a 17 az pont. Az alfa. Az alfa, igen. Ja, hát akkor azt még frissítened kell. Ja, hogy Axel van itt pont a kettőn. Ah, értem. Uh-huh. Szerintem le van frissítve, vagy nem tudom. Igen, nekem automatikusan le kéne, hogy frissítse. System. Nem, mert át kell állítani, hogy a... Nem? Abban tudom, az nem mondjátok már, hogy ketté megy, mert eldobom az agyam. Ha letöltötted az már ketté tudjak lájolni egyszerre? Várjál, Niko egy kicsit. Pár pillanatot légy szíves. Nem tudom, ránézzek, hogy mi van itt. Hogyha nem lenne meg neked a... az a bizonyos... dolog, amiről beszéltek neked a srác. Andris, van egy kincses térkép. Okay. Na, adod Axelnek, ő szereti. Ránézek, hogy mi megy itt egyszerre. Élő közvetítés. Én is két lágot látok. Nem mondd már. Hát hogy? Az hogy lehet? Ilyet tudtok utánam csinálni, hogy két live-ot csináltok egyszerre? Az... Ez kamu. Ez... És nem, és tényleg kettő. De az úgy, hogy egyszerre négy meg öt, és kétszer, van, kétszer négy és egyszer öt. Ezt hogy csinálod? Taníts meg. És hat felhasználó nézi a négyest is. Az... Ennyi. Multiba küldöd. De hatan én nézik. Én már múltkor szóltam. Ezt... hát, sorry. Ilyet nem, ha akartam volna se tudnék ilyet csinálni, hogy kettő megy Roka egyszerre. De én azt javaslom mindenkinek, hogy jöjjön át abba, amiben az ötös van, mert ez a négyes, ez nem tudom, tehát ezt le fogom majd törölni, mert olyan, hogy négyes, olyan már volt. Tehát, hogy az nem tudom, hogy az micsoda. De az nyilván le lesz törölve, tehát, vagy jó, hát attól mondjuk nézni lehet csak, de ettől függetlenül inkább az ötösbe gyertek át. Szó? Az le fog szakadni? Levizet? Nem. Szólítottál, kedves Róka? Igen, itt a templom, nem jössz? Én találtam még egy templomot. Egy szinttel még itt tuti feljebb, itt lehet feljebb menni, aha. Na, várjál, hol van a... Hol van bicikli? Voltatok már fenn a tetőn? Nem. Én mindenféle tetőn jártam. Nem voltam még ott a tetőn.
A tetőn szokott lenni a meglepetés. Ha nem fel, akkor nem megyek oda. Ez nem a tetőn szokott lenni a meglepetés. Ez a meglepetés, az népnek szól. Ja. Nincs itt senki a tetőn. Az egész házban nem volt senki amúgy. Bár nem, az alaksor ott lent voltak. Hát, ha felmondtak. Tök jó volt, amúgy jó cuccok vannak itt a tetőn, csak éppen... Hát nem tudom... Nem tudom ki mit mondom úgy, hogy ennek nem így kéne működni, mert akkor tényleg lehet, hogy összezavarodott tegnap, ugye lehet, hogy több ellenségnek kéne lenni, vagy valahogy mások kéne, hogy legyenek. Nem tudom, teszteljük még ezt a dolgot, de vagy nem tudom ti mit mondtok rá, csak ugye ez is furcsa, hogy feljövök a tetőről, nincs itt senki, meg sőt az egész házon átjöttem, és nem volt itt senki. Szóval egy kicsit furcsa a dolog. Hát mindegyik előre, tehát úgy, mindig beszoktam időzíteni egyet, de az csak egy van beidőzítve, hogy a másik az hogy került oda, azt nem tudom. Azt nem tudom. Axel, most multiba streamel. Ja, hát én már így. Nem, ezt tényleg nem értem. Mondja a srác. Ó, szia. Róka, miért vagy te ennyire veszővel? Hát azért, amiért te is. Zombinak átszázza magát. Tehát mindig üt egyet, most már észnél vagyok, és... Ez jó volt, én teszek le fémet, te felmugrok. Viszont ezt a konzervet, ezt viszont... Gyere, Róka, tudnak a barátai. Nem is eszem meg először, mert hogy ezt... Jól van. Tollam nincs, kesztyű sisak. Military helmet, azt lehet, hogy fel kéne vegyem. Nincs kiajtó. Lehet, hogy fel kéne vegyem, majd meglátjuk. Military kesztyű, az nem tudom mennyit véd, de majd meg összehasonlítom majd a másikkal, de hát most nem akarok nézni az időt. Találtam egy picit, hogy ez kié. Az attól függ, hol találtam. Hát itt az iskolabusznál. Zambi éppen itt homlokon akarni az iskolabusz. Azt szerintem lehet, hogy az én biciklim lesz, vagy az Zambi. Én is hagytam egyet. Nekem is van lent egy biciklim. Pinkinek nem csináltunk, ó. Axel környékén vagy, Pinki. Igen. Ebben mi van, hogyha ezt beleteszem, akkor nekem piros lesz. Ez már nem kell föltöbbet róla. Vagy ez is rózsaszín. Ez most rózsaszín lett? Vagy milyen színi? Na, ezt majd a külső szemlélő megmondja, hogy ez... Nekem is nagyon érdekes színe lett az íjamnak. Én nekiadom Pinkinek ezt a színt, ha azt mondja, hogy ez pink. Mert ez olyan érdekes, pirosas színe. Már nem tudom, ez a színe, vagy... Majd nézzük meg, hogy... Nézzük, hogy mi a neve. Mi a neve, azt akarom. Ja, pink, így van, ez rózsaszín. Ez a Pinky éles, jól van. Pink-i. De jó, hogy tele van a játék velem, tehát ez engem nézik. Esd már el! Hányszor kell ebbe belelőni? Én innen mondom lemegyek, majdnem leugrottam innen. Na, csak nem, majdnem azt mondtad, hogy öngyilkos leszel? Ha, majdnem ugrottam egyet. Széket lopom. Itt van még egy bicikli, de jó. Van még egy, hogy hívják. Tudunk biciklit csinálni, hogyha kéne. Ki az a még egy kicsit? Simán lopok, hát itt az úton van kapásból kettő. Hát figyelhet, az kapja a C-kategóriás állampolgár karácsony, lehetek jó? Ezek mögött szokott lenni valami? Tükör mögött nem tudom, de azért megnéztük. Mit látsz itt, Fox? Valamit Róka? Az tiéd lehet, ez is tiéd lehet, minden tiéd lehet. Tiéd lehet az összes vécem, mint létezik. Végül is volt benne skúr. Hoppá, bocsi, bibis lett a lába. Amire találkoztam én itt egy rossz emberre. Aztán... Nem, pont azt nem jött.
Na, itt nem... Örökké nekem! Szétütöttem egyszer itt semmi. Nekem te itt ne örökké! A hordót azt elvisszük. Azt a képet még nem ütöttem szét. Na, üssük szét. Mert hogy az volt a legnagyobb hiba. Nehogy azt mondja itt nekem Miklós, hogy Bambika vagyok. Nincs is itt. Jó, de hát... Képes is visszanézni. Vagyis bocsánat, itt volt, csak keltünk. De az a visszanézés az nem most lesz. Ja. Ó. Itt van egy bár. Szia Lajos! Most láttalak meg, bocsánat, nem figyeltem. Szia! De el voltam. Axelt húzom, itt tessék. Most nézem, hogy valaki lopja az XP-t. És akkor ja, van egy fekete is. Akkor én ezt majd átfestem feketére, de hogyha Pinky ide jönne, odaadnám neki, és akkor teljesen mindegy, hogy Pinkinek, hogyha a fej szét van, akkor most már az is rózsaszín lesz, mert minden rózsaszín lehet most már. Én is adok. Itt van. Itt vagyok 23 méterre tőle, csak nem nagyon merek én még itt... Hát nincs itt senki a házba. Tom. Csak én meg már menni alig tudok. De házon kívül vannak. Úgyhogy melyek lefele. Na, van acid. Kettő. Nagyjuk. Jártányi erőm alig van. Danke, Lutz. Világít egy elemlámpa, ezt miért nem tudom felvenni nekem, olyan szimpi lenne. Az elemlámpa? Uh-huh. Hát igen, világosabb lenne, mint egyébként szokott lenni éjszakánként. Nem tudok átugrani. Ez anyátokat. Hogy fogok innen kimenni? Axel, ez nem az a játék, ahol mindenhol át tudtál ugrani akaratod ellenére. Hát de olyan nehéz vagyok, nem tudok már megmozdulni. Olyan nehéz vagyok, hogy mindjárt szétütöm a kerítést inkább. Hát már rég átütöttál volna egyébként, de nem szólok. Nem szólhatok sem, meg vagyok kötve, meg van kötve. Bambucsa, igen. Hát én próbáltam valahogy kevésbé... Na hát nekem sajnos viszont nem... Hol lehet te egyébként? Én most lejöttem iskolabusznál vagyok már. De jó, hogy megjöttem eléd, nagyszerű. Na várjál vissza az egész. Ó, oh, yeah! Nézzük, top. Mit dobjak ki, mit dobjak be. Szia mindenkit! Köszi! Köszi! Köszi, ez sokat segített. Ez Andris, nem én vagyok. Köszi, ez sokat segített. Na várjál, jelen. Akkor annyi, hogy kiszedem. Kiveszem, beteszem. Nem bántó! Úgy csinálom, hogy kiveszem, beteszem. De ez folyamatosan csinálva. Hát ez nem kell, igen, mert az... Na, hova tettem ez a rózsaszín? De volt itt egy fekete. A fekete az hova lett? Ja, itt van. Tetszik a sapkát, Pinky Revenge! Akkor ezt visszacsináltuk, ez lesz fekete. Azért! De én ezt mibe tettem? De Linda bicikidet! Ezt most nem hiszem, hogy ebbe tettem. Nem hiszem, hogy nem. Erre azért nagyon jó lesz? Ebbe. Jaj, ez fekete is lett. Jól van. Gyere, egy picit tegyél már magadhoz néhány dolgot. Hé, hey, Andris! Na, persze, viszek. Pinky Baby, nézi ide rám. Mindenkit nem kell. Pinky Baby, nézi ide rám. Mindjárt rád néz, csak cuccokat dobál ki nekem, amiket igyek haza. Akkor beteszem a buszba, akkor. Nem is tudom betenni. Nem tudtad belakni a buszba. Nem tudom betenni. Ó, ez biztos, hogy szükséged fára? Hát most itt minek? Majd ütök magamnak. Elütötték szegényt. Na jó, oké, akkor haza viszem. Még valamit esetleg? Betettem ebbe a szemét kupacba, jó? Jó. Na, ennyi, jó? Hát oké, okay, viszem haza. Várjál, ez se kell nekem. Ezt is kérdezik elégszer. Oké, elviszem. Találtam ilyet, azt sem. Ez is úgy jár, hogy szkrátes. Hát tőled valamit haza kell vinni? Hát tőlem én annyira, hogy én is megyek, mert tele vagyok, úgyhogy megyek. Ide tettem Pinky, ebbe a kis kupacba tettem. Szemetes kupacba tettem. Okay. Szia, Enigma!
Szia, Enigma! Én is lepakolok, mert... És Pinky, te elmosztál biciklit? Csinálni kell, mint biciklim, én laza vagyok. Oh. Mindjárt csinálunk neki biciklit. De volt ott lent, vagy három is. Van, minimum kettő van a ládában. Szerintem is. Jó, van, akkor egyet tűzettem. Ma vettél ki? Igen. De akkor még egy biztos, hogy... Ó, de szuper volt. Az enyém, amelyik rózsa. Úristen, utolér! Úristen, gyerünk, nyomjad! Így is, hát én szeretem, ha így hívsz, tehát semmi kifogásom ellene. Azt mondja, hogy az Úristen utolér! Na és van, utolér az Úristen? Szerintem nem. Hát ma itt vagyok melletted. A mellettem az azt jelenti, hogy mögöttem? Bejártam. Melyik tőtök dudál? Nálam dudálnak, bocsi. Mondnak neki, hogy tudja, hogy dudáljon. Veled mi lett? Te még mindig nem? 89%-on van. Akkor már nem biztos, mert durván 7-ig vagyunk most. Akkor... Ja. De utána maradhatsz attól függetlenül, mert a többiek is elképzelhető, hogy maradnak. Csak én nem tudok maradni, mert nekem vannak más dolgok most. Vannak kötelezettségeid. Igen, most... a családdal kell foglalkoznom. Na, mi van nekem az a kérdés? Az ilyen rögöket, ilyen ezüst, aranyrög, stb. Hogy már oda tegyem, ahol a többi van. Trader! Azt mondom, trader. Ja, hogy van traderes, jó. Múltkor még ilyet nem láttam. Most már van, most már csináltam. Úgy lejöttetek, hogy észre se vettétek, hogy mindenfele betonozza? Úgy jöttünk. Észre kellett volna, szó szerint úgy jöttünk, igen. Jaj, bocsánat, magad nem vettük. Én kimenni alig a betonozás közben, úgy lagoltam. Az én észre vettem. Nem jó, benzin. Ez a benzin a benzinbe. Nem, az igen. Nem. Jó, és akkor van ilyen, hogy fegyverlőszer. Ezekből is, hát tudjuk, ezeket el kéne lőni. Köszönöm a feliratkozást! Igazság szerint ezeket jó lenne ellövöldözni. Jó, mi kéne még? Ezt is bedobjuk ide. Jó, be kell, nem kell. Bekőtóni. Nem kell. Csoda! Üres üveg. Üres üveg. Üres üveg. A frágyon. Ajajaj. Na, lépjél ki. Az előbb mondtam, de hogy hívják, aki nem hallotta, mindenki ott. Hogy hívják a falusi autószerelőt? Axel. Bekő Tóni. Megnézem. És a lengyel kocsmányrost, mikor nyitsz ki? Hát légy szíves, valami minőségebb viccet. Minőségibbet. Na nézzük ezt, hogy melyik a jobb a két kesztyű közül. Az összes. 5-3. Most tudom, mit nézzek. 5-3, ez 420, mondjuk, hogyha ezt megnézem, ez kesztyű, ez 6, hát ez sokkal jobb ez, akkor ezt hogy lecseréljük erre. Jó, viszont akkor a ruhákat, gyógyszer, trader, nem tudom, Axel mindenes, minek kell ilyen Axel mindenes láda. Ez a megszokás, és neked ez jár. Jó. Azt viszont oda bedobjuk, az nem kell. Sos már viszont... Neked ez a mindenes, ez jár, szóval neked ez kötelező. Open. Biztos a tradernél jó olcsó volt az open felirat. Szia, Fighter!
Tegnap csináltam. Kicsi, hát nem azt, amin a szagán az százszor, nem, vagy nem százszor, de sokkal-sokkal rosszabb. Tehát az iszonyatosan fogy, hát az természetesen, hát azt emiatt nem tudunk egyszerűen semmit csinálni. Hát ezt már tegnap, amikor a köveket ütöttük, kettőt ütünk, és elfogy. Tehát ezzel is például, hogyha jönnek a zombik, hát itt álltunk, hogy ütöttem, most nézd meg, ütök egyet, ütök kettőt, és ja, ütök hármat, és már tehát teljesen vége. Mondjuk 130-ról indulok. De utána már egyszerűen nem lehet harcolni. Hát nézd meg azt, ami nem az, hogy fogy. Iszonyatos, tehát egyszerűen nem lehetett harcolni. Itt is, amikor betörtek ide, próbáltam ütni őket. Kettőt ütöttem, a harmadikat már nem tudtam. A stamina az nagyon rossz, ezt nagyon elrontották. Nézzük meg ki, mennyi lucot között, és akkor... Nekem viszont még a biciklim is tele van. Megint bele esek, tudtam. Na, ez... 50, 19, 18, 13. Na, hoztam egy kis húsit, húsi-musit. Ki a főszakács? Én főzhetek neked, de egyébként ott ment a tűzhelyébe, vagyis a... Ja, nem azért mondtam, csak tettem be húsit. Jó, nincs szükségem, amúgy szerencsére csak... Szerencsére nincs szükséged, vagy... Nincs szükségem most kajára, igen, mert most volt minden. Kettes. Oké, nem kötöskodom többet. Még ez se kell. És itt pedig... Még beláttam trader, nem a trader. Melyik beláttam? Egyéb, de van tutia, itt van. Ez még újra meg kell szokni, mi hol van. Ez biztos. Viszont mivel viszont 7 óra közeleg, én amondó vagyok, hogy ti játszatok nyugodtan, tehát ugye mostantól már nem muszáj csak a live idején játszani, tehát nyugodtan maradjatok bent, csak én vagyok az, aki mind a két live-omat, ami megy, lezárom, ha szerencsém van, és hát, hogy várjátok holnap, a pénteki nap az nálam mindig kérdéses, lehet, hogy igen, lehet, hogy nem, mert ez megint a családtól függ, hogy az most hogy lesz, úgyhogy ezt most nem tudom ígérni, ugye a pénteki nap ez kicsit emiatt vicces, mert hozni-vinni kell így délután a családot, az pont nem teljesen jó, de viszont akkor szombaton, ha esetleg pénteken nem is, de akkor majd szombaton találkozunk. Szombaton ugye munkanap, iskola, stb. Kinek mi. Nekem de, nem! De majd délután nagy valószínűséggel akkor, ha máshogy nem, akkor szombaton majd akkor találkozunk. Úgyhogy én el is köszönök tőletek. Nem tudom, Andris, te csinálod még? Oda mehetnek hozzá, de hát a nézők. Persze. Akkor Andrisnál még az ő csatornája, az megtalálta ugye a videóm alatt, ugye eddig is így volt, mondtam is, de aki még szeretné tovább nézni, az Andrisnál tudja. Én viszont magam részéről akkor megköszönöm a figyelmeteket, köszi Rókának is a donétet, köszi a feliratkozásokat, a sok lúcot, amit küldtetek, és... nem utolsó sorban, hogy egyáltalán itt voltatok és néztetek, úgyhogy további szép estét, menjetek át Andrishoz, sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!